A mai videóban elhoztam nektek 10 komprofilt, ami Iron Channelhez köthető. Ezek közül van olyan, amiben magával beszélget, vagy éppen a saját zsenialitását csodálja. Magnummal, a moderátorommal méreható kutatást végeztünk, és hát találtunk érdekes dolgokat. Azt mondom, kezdjük is el, és... Megmutatom, milyen mély a nyúl ürege. Erről a 3 fiókra már az előző videómban is beszéltem. Ezeket nagy valószínűséggel Zsani vezeti, ezt a streamemben ki is fejtettem, hogy miért. Tulajdonképpen a helyesírási hibái és a kommentjek tartalmai elég erősen arra utalnak, hogy itt Zsaniról van szó, és nem Iron Channelről. Aztán van egy videója ennek a Lénárnak, Iron Channelnek pont az elszólós jelentetéről, amikor elmondja, hogy szerintem nincsen probléma a kislányos vetkőztetős üggyel. Úristen, nem láttál még ilyet, hogy valaki levetkőzik? Nem ez a probléma. Egy több szempontból megkérdőjelezhető felirattal. Ahova érkezett egy komment egy úgynevezett Vircsótól, tegél megnevezve Zora Müllertől. 12 jogos, amit mond. Elsőre nem látunk semmi gyanúsat, egy teljesen átlagos TikTok profil. Az a baj, hogyha rákattintunk az egyik videóra, láthatjuk, hogy ez is egy Iron Channel könyv promótáló oldal, tehát valószínűleg Iron Channelhez köthető. Aki esetleg nem tudja, Iron Channel kiadott egy könyvet Felejtsd el 30 nap alatt címmel, még pár hónappal ezelőtt, azt hiszem nyáron. Ez egy párkapcsolati könyv, elképesztően hiteles Iron Channeltől, és ez fontos lesz, ugyanis több profilnál is ezzel fogjuk általában bizonyítani, hogy valami köze van Iron Channelhez. Itt egy másik videó igazából, ezekép nem tudom mennyire ismerős nektek. Ha összevetem a két képet, én egyszerűen nem tudok nem látni egy elengedhetetlen hasonlóságot. Úgyhogy valószínűleg ez Iron Channel. Illetve itt ez a szivacsos kép, ez a plüss egyébként az, ami a könyvhöz jár. És ez a kép ez azért fontos, mert ez még visszatérő elem lesz, úgyhogy ezt így fotózzátok le az agyatokkal és jegyezzétek meg. Ha ennek a videónak az újraközlései közé megyünk, akkor csak egyetlen profiltól láthatunk egy videót, nem mástól, mint ettől a 0812-től. Nos, ennek a 0812-nek az oldalán több kép van egyébként Zsaniról, van egy kép, amit egyébként Zsaninak a nyilvános Instagramján meg is találtam, ami valamiért rendkívül hasonló ahhoz, amit itt kirakott TikTokra. Úgyhogy ez valószínűleg a Zsaninak a profilja, itt is a könyvet promotálják egyébként. Illetve ami még rendkívül tetszett, hogy Iron Channel megkérdezte, hogy a saját könyvének mi a neve, arról a kamu profilon, amit előbb megnéztünk. Egyébként ezen az oldalon is ugyanaz a helyesírási hiba megtalálható, ahol nem rak ugye Space-t a vesző után. Tehát igazából ezzel csak tovább bizonyítja, hogy az a Lénárd szellemírtó meg Zoárdos csatorna, az bizony Zsanié. A már helyesírási hibák egyébként az a bizonyos Pukkanó vagy Pukkandó is pontosan így ír, aki beküldte azt a streamet, és akire Iron Channel azt mondta, hogy miért bízunk meg egy random emberbe, aki beküld egy random videót. Szóval valószínűleg az is Zsani volt. Úgyhogy Iron Channel itt is elég valószínű, hogy hazudott, mint mindenhol. Következő profil egyébként Iron Channel könyvének a hivatalos oldala. A legelső észrevétel, hogy itt megtalálható ugyanaz a kép, mint ami a Zora Müllernek a profiljára ki volt rakva. Úgyhogy Zora Müller biztos Iron Channelnek, vagy a barátnőjének, vagy bárkinek az egyik kamu profilja. Az egyik videó alatt van egy komment egy úgynevezett Euphoric Eclipse-től, aki azt írja, hogy a könyv az zseniális. Nos, egyet tippeltek, hogy ki volt ez? Igen, ez is Iron Channel. Itt igazából a képekből lehet látni, és a kommenteknél egyszerűen nem bírtam abba hagyni a nevetést. Iron Channelnek úgy tűnik, hogy a saját könyve nagyon sokat segített. Tök jó. Amilyenek a csatornának az érdekessége, hogy itt Iron Channelnek az újraközléseiben elég valószínű, hogy azok a videók vannak, amiket ő szokott nézni. És ezek tökéletes magyarázatot adnak, hogy Ironnak honnan ered ez a Sigma komplexusa. Igazából ezen a csatornán túl sok különleges dolog nincs. Nyilván könyvpromotálás, mint ahogy ezt már megszoktuk. Itt Iron Channelnek az órájából lehet bizonyítani, hogy itt köze van hozzá. Ezen az oldalon is szintén láthatunk Zsaniról képet, illetve a könyvről promóciót, mi meglepő. Most felmerülhet bennetek a kérdés, ezt miért mutatom meg, mert hogy igazából ez csak Zsanihoz kapcsolódó. Azért, mert ez az összes csatorna, amit nektek eddig mutattam, ezek folyamatos interakcióban vannak egymással, és egymás videója alá kommentelnek. Egy kis időutazás most a jövőbeli én nem beszél. Amikor én ezt a videót vágom, akkor már Iron Channelék elkezdték promotálni a legújabb könyvüket, tehát ezek a profilok még mindig aktívak, és mondhatni tévesztik meg az embereket, úgyhogy ezért is tulajdonítok ekkora jelentőséget nekik. Na, ezen a csatornán megtalálhatók képek Iron Channelről,
Pali odaírhatja 3 kamu profilőr is, hogy mennyire szereti a saját könyvét, és még akkor is tökre rendben lesz magával. Én magammal rendben vagyok. Itt most összegyűjtöttem nektek pár kommentet, amik nekem a személyes kedvenceim voltak. Fontos megemlítenem, hogy azért releváns ez a téma, mert ezekre a fiókokra még mindig kerülnek ki videók, illetve egymás posztjai alá írogatnak, és tényleg nem szeretném, hogy az embereket megtévesszék, úgyhogy ez a videó részben ezért is készült el. Én nekem már teljesen elsorvadtak a zatsejtjeim, úgyhogy én szerintem lépek, srácok. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!